Ott van még, Nagyi? Itt vagy még? Jó, nem, jó, beszélje hozzá. Nagyon, hát de úgy élvez, az ő apával beszélt, apa nyávogott neki, megugatott, hát imádta. Hát ne, csak mesélj neki, na adom. Tessék, Grimaszka, beszéljem, mondjad, haló, haló. De szóljál bele, szívem. Anya is? Na, haló? Jó volt, most ide rakta a fülemhez. Hops. Na, beszélj te. Integetsz, pápá? Dobjál puszit. Úgy.